egyszer átveszik tőle a hatalmat. Mit csukdolóztok ott? Ahelyett, hogy dolgoznátok, talán megint el nem szőttök tervet? Hadd halljam! Uram királyom, ki tudna volna egy hosszút is ejteni, hiszen kerességet határtalan. Hazug minden szavatok! Eredjetek dolgotokra! Nagyon szomorú vagyok. Fiamról kiderült, ellenem lázadt, és ki kellett végeztetnem. Ebben az országban mindenki csak lázad, és nem ismerik el, én vagyok az egyetlen és a leghatalmasabb király. 3 vándor kérve bocsátás. Azt mondják, az új király keresik. Nincs semmiféle új király! Dobjátok ki őket! Itt Izraelben csak én uralkodom egyedül. Azaz, mit is mondtak a vándor? Új király fog születni. Hívjátok csak be őket. Szóval ti vagytok. Mondjátok, mit kerestek? Egy csillag nyomán jöttünk idáig, amely a jóslatok szerint az új, leghatalmasabb uralkodó születését jelzi. Amint átléptük városod kapuját, a csillagok vagyunk. Hozzád jöttünk. Hát, hogy te tudod, hol kell megszületni. Még sohasem hallottam ezekről a hírekről, de várjatok csak, behívom az írástudómat. Keressétek meg az írástudómat, és mondjátok meg neki, hogy azonnal jöjjön a palotába. Tudjátok, engem is érdekel a dolog, mert eddig azt úgy hittem, hogy Izraelben én vagyok az egyedül király. Én, a nagy Heródes. De ha kiderül, hogy van valaki, aki még nálam is hatalmasabb, nekem is el kell mennem, hogy hódoljak neki. Szólnak el arról az írásokról, hol fog megszületni? Izaiás így a vándor, kik most éjjel, azoknak egy napon nagy fényesség támad. Mert fiú születik, csodálatos gyermek, békés birodalma, világra kiterjed, békés uralmának nem lesz soha vége. Áldott legyen az ég és föld, örök ura érte. Farkas a báránnyal, párduc ködejével lakozni nem által. Legyen a erdőben, hogy idéken legelhet, borult országgal telejted a gyermek, aki még látva nem értekenik. Áldott legyen az ég és föld, örök ura érte. Párduc, ködöly, tehén, medve, borjú, oroszlán. Kit érdekel ez most? Arról szólj, hogy hol fog megszületni. Mikéás erről is ül. Jön a király, pásztor Betlehemből, Júda kividett városából, nyája előtt ül, maga lefelétek. Áldott legyen az ég és föld, örök ura érte. Mehetsz, csak erre voltam kíváncsi. Felséget tudja, merre van az a Betlehem? Persze, hogy tudom, csak nem gondoljátok, hogy nem ismerem a saját birodalmam, kis Korfészet. Innen egy napi járásra. Nem hiszem, hogy egy király születne ott, de ha mégis, visszafelé jöve térjetek be hozzám, és mondjátok el, mert mint már mondtam, én is szeretnék hódolni neki. Megígérjük, hogy teljesítjük kérésedet. Gondoskodom róla, hogy az az új király, aki Betlehemben esetleg születni fog, ne élje meg a harmadik életévét. Izraelben csak engem hívhatnak uralkodónak. Uram, az ember őrzi künnyanyáját, s nyomában messze földeket bejárt, így jó kilérdeket talált, a szép gyökősöd viszik majd az állat. Úton van érte, folyton fárad, míg egy szép napon tűnőkre megáll. Letenni gondját, megpihenne már, bárányok itt van, jó parágat. Olyankor aztán idejön, a jászol kövére hajtó homlokát, mint a vélyú, olykor a pásztor lábához, kisded lábhoz hajol. Csapzott jószág csupa pogáncsa árva, mégis jó pásztor, vidd be vaddagába. Köszönjük nektek, hogy átadtátok éjszakai szálláshelyeteket. Pedig az egész napos munkó után bizonyára ti is fáradtak lehettek.
és hálások vagyunk azért is, amit a gyermeknek hoztatok. De uram, gyakorta itt legelnek, s rám raknak mindenféle terheket. Vizet hordok, zsákokat cipelek, míg a lovak jó ízűen legyenek. S meghallom, úremnek, nagy fejemnek, tök kis életesnek érhetek. Ilyennek adtál. Ezt az életet hozhattam el csak Isten gyermekednek. Gyarló ajándék, jól tudom, de talán leheletem meleg párálja jó lesz. Gyors lábam is, ha öldök el herítes. Dicsőségedből ne vetíts le rám, de majd a szenved Jézus, hadd szenvedjek úgy szolgáld én is ebben. Neked és az ökörnek is köszönöm, hogy lehelletetekkel melegítitek fiamat. Hát ti arra mit kerestek? Honnan jöttek? Merre mentek? Mit figyeltek fenn az égen? Mit kutattok fenn az égen? Bölcsek vagytok vagy királyok? Betlehemben mit csináltok? Csillagtámadást felettünk. Annak nyomán útra keltünk. Napkeletről azt követjük. Az új király meremeljük, aki nagyobb, bárki másnál. Gáspár. Mennyért. Boldizsánál. Jászorban fekszik a király, kiteremtett. Ő az, akiről a jóslatok szólnak. Az ő születési jelsze a csillag. Ő hívott el álmomban elcsúsznak. Nézzétek, elaludt. A hatalmas király, aki bármi kívántatók megszületett. A gyermek, akinek születésre csillagesztek, egyszer minden földi uralkodónál hatalmasabb lesz. Megtanít benneteket mindarra, miután sóvárogtok, és elvezet országába, mely nem e világon található. Jézusom, nézz rám szeretettel, eljöttem jóra, nézz életemmel. Eljöttem végül, a többiek hoztak, s azt a szívből köszönöm, hogy hagytad. Csendes ég, szentséges ég, mindenek nyugta még, nincs fenn más, csak a szent szülepár. Drága kis bedünk